Üres termekben gyöngyöző falak könnyen áztatnak régmúlt arcokat. Hosszan sorjázó néma családnevek ma már csak emlékeket rejtenek. Szöges drót mögött kivégzett, meggyötört lelkű árnyemberek, méltóságukban sértett, millió lélek, jövőtől megfosztott, meddő remények. Bűnvád retteg és birkózik bennem, torkomban szorít a fájdalmas félelem, agyamban felvillan gázkamrák zaja, merev lábakkal is menekülnék tova. Mi vagyunk az utókor, s szégyenkezve állunk, ha nincs is közöttük testvérünk, barátunk. Emberek voltak mind, férfi, nő és gyermek, hajtsunk most fejet az emlékezetnek. 2001 óta minden év április 16-án a holokauszt magyarországi áldozataira emlékezünk. 1944-ben napon kezdődött meg a magyarországi zsidók gettókba tömörítése Kárpátalján. Az ezt követő hónapok során több mint 400 000 zsidót zártak gyűjtőtáborokba, majd hurcoltak el Magyarországról Auschwitz-Birkenauba. Később a nemzeti szocialista rendszer más csoportokat is üldözött, vagy próbált megsemmisíteni, így a romákat, a fogyatékkal élőket, a homoszexuálisokat és a rendszer politikai ellenségeit. 1941 és 1945 között a magyar zsidóság közel 2/3-át elpusztították. Több mint félmillió ember esett áldozatul a munkaszolgálatnak, a német nácik és a magyar cinkosaik által megszervezett deportálásoknak, a magyar hatóságok brutalitásának, a halálmeneteknek, az auschwitzi gázosításoknak, a tömegkivégzéseknek, a koncentrációs táborok szörnyű körülményeinek. A magyar zsidókat gyilkoltak az ukrajnai hómezőkön, a budapesti utcákon, a vidéki gettókban, német lágerek szöges drótkerítése mögött, a birkenaui gázkamrákban, az országutakon. A holokauszt minden tizedik, a legnagyobb náci megsemmisítő tábor, Auschwitz-Birkenau minden harmadik áldozata magyar volt. Látod-e? Esteledik, s a szöges dróttal beszegett, vad tölgykerítés, barak, oly lebegő, felszívja az este. Rabságunk keretét elereszti a lassú tekintet, és csak az ész, azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is itt szabadul csak. Megteletett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, és a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, horkolva repülnek a foglyok Szerbia vak tetejéről búvó otthoni tájra. Búvó otthoni táj, ó, megvan-e még az az otthon? Bomba sem érte talán, s van, mint amikor bevonultunk. És aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, hazatér-e? Mondd, van-e ott haza még? A zsidók megkülönböztetésére sárga csillagot használtak. A sárga csillag a harmadik birodalomban bevezetett, a felső ruházaton viselt, textíliából készült jelvény volt. A sárga csillag konkrét formája területenként változott, de többnyire előírt volt a minimális, 10x10 cm-es méret. A hatágú Dávid csillagra emlékeztető forma, a sárga szín és az, hogy jól láthatóan és nehezen eltávolíthatóan kellett viselni. Azokat a zsidókat, akik nem viseltek sárga csillagot, a pénzbírságtól, a deportáláson keresztül, a helyszíni agyonlövésig terjedő büntetések fenyegették. A sárga csillag megkönnyítette a náci hatóságok számára a zsidók azonosítását, a rájuk vonatkozó korlátozó szabályok betartatását, a jelvény viselésére kötelezett polgárok megalázását és elszigetelését.
1944. április 5. Ma eljött értem Mariska, s Annéknál felvarta a csillagot a drab tavaszi kabátomra, jó szorosan, épp a szívem fölé. Mikor ma reggel Mariskával hazajöttünk Anikótól, valahogy nem is figyeltem az utcát, vagy már még korán volt, és nem láttam sárga csillagot. Na de aztán, ma délután, Luisa mamához menet, találkoztam a csillagosokkal. Olyan szomorúan, lehajtott fejjel mentek ezek az emberek az utcán. Engem Mariska kézen fogott, mint egy kisbabát, és siettünk. De mégis megláttam Vadas Pistát. Ő nem vett észre, hát én köszöntem neki. Tudom, hogy ez nem illik, hogy egy lány előre köszönjön egy fiúnak, de olyan mindegy, hogy egy sárga csillagos kislány éledelmese, vagy sem. Pál Éva, mondta, ne haragudj, nem is vettelek észre. Nagyobb a csillag, mint te, mondta, de nem nevetett, csak olyan szomorúan nézett. A munkaszolgálatban 1941 és 1944 között 25-40 ezer fegyvertelenül a harcmezőre zsidó férfi vesztette életét az őrzésükkel megbízott keret brutalitása, a zord körülmények és a harci cselekmények következtében. 1944. március 19-én a német csapatok megszállták Magyarországot. A német hadsereggel együtt Magyarországra érkezett az úgynevezett különleges bevetési egység SEK, melynek feladata az ország zsidótlanítása volt. Horthy Miklós kormányzó néhány nappal a megszállás után német nyomásra új, a náci érdekeket kiszolgáló kormány nevezett ki a korábbi berlini követ Sztójai Döme vezetésével. Megkezdődött a zsidó kérdés végső megoldása Magyarországon, amely a németek számára is meglepő hatékonysággal haladt előre. Április közepe és május vége között lényegileg az ország teljes zsidó lakosságát gettókba és gyűjtőtáborokba zárták, május 15-e és július 9-e között pedig a holokauszt legnagyobb deportálási akciójának keretében mintegy 430 000 embert hurcoltak Auschwitz-Birkenauba. Az a gyorsaság, melyen a magyar hatóságok kitaszították a zsidókat a társadalomból, kifosztották, gettósították, majd deportálták őket, míg a holokauszt történetében is páratlan volt. ...1944. május 10. 5 napja vagyunk itt Kisnaplón, de becsület szavamra olyan, mintha 5 év telt volna el. Azt se tudom, hogy fogják hozzá az íráshoz, annyi rémes volt azóta, hogy írtam beléd. Először is a kerítés kész lett, és senki sem jöhet be, és senki sem mehet ki. Azok az árják, akik azelőtt itt laktak a gettó területén, mind elköltöztek innen ez alatt a pár nap alatt, és átadták a helyiket a zsidóknak. Mától kezdve mi nem gettóban vagyunk Kisnaplón, hanem gettótáborban, és minden házra ragasztottak egy plakátot, arra rá van írva, hogy mi minden nem szabad, és aláírás. Tulajdonképpen semmi sem szabad, de a legrémesebb az, hogy minden büntetés halál. Akármiről van szó, nincs sarokba állítás, verés, étel megvonás, rendhagyó igék 100-szor való leírása úgy, mint valamikor az iskolában. Semmi, semmi. A legkisebb és a legnagyobb büntetés halál. Az nincs külön kiírva, hogy gyerekekre is, de azt hiszem, ez ránk is vonatkozik. 1944. július elejére már csak a budapesti és a munkaszolgálatos zsidók maradtak Magyarországon. Az egyre romló hadihelyzet
A külföldi tiltakozás hullám és az auschwitzi tömegmészállásokról szóló hírek terjedése arra késztette Horthyt, hogy július elején leállítsa a deportálásokat. A Budapesten maradt zsidókat 2 gettóba zárták. A fővárosban állandósult a terror, nyilas fegyveresek zsidók ezreit gyilkolták meg. A gettók túlélőit 1945. januárjában, a koncentrációs táborokban életben maradt zsidókat ez év tavaszán szabadították fel a szövetséges csapatok. Olykorban éltem én a földön, mikor az ember úgy elaljasult, hogy önként kéjelölt, nem csak parancsra. S míg balhitekben hitt, s tajtékzott tévetek, befonták életét, vadkényszerképzetek. Olykorban éltem én a földön, mikor besúgni érdem volt, s a gyilkos, az áruló, a rabló volt a hős, s ki néma volt netán, s csak lelkesen üres, már azt is gyűlölték, akár a pestises. Olykorban éltem én a földön, mikor ki szót emelt, az bújhatott, s rághatta szégyenében ökleit. Az ország megvadult, s egy rémes végzeten vigyorgott, a vértől és mocsoktól részegen. Olykorban éltem én a földön, mikor gyermeknek átok volt az anyja, s az asszony boldog volt, ha elvetélt, az élő irigylé a férges síri holtat, még habzott asztalán a sűrű méregoldat. Olykorban éltem én a földön, mikor a költő is csak hallgatott, és várta, hogy talán megszólal újra, mert méltó átkot itt úgysem mondhatna más, a rettentő szavak tudósa és a jás.